1,2 milliárd forintot mondott kazánonként, ha jól emlékszem, tehát durván egy 4 milliárd forintos beruházás. Ez teljes egészében önerőből fog megvalósulni? Hát most jelenleg úgy látjuk. Hogyha, ne adj Isten, most kicsit könnyedebbre véve, itt találunk egy nagy aranytömböt valahol itt a elásva, itt valahol az udvartéren, akkor lehet, hogy nem, de ugye egyébként ez a vállalat saját pénze. A másik kérdés az az lenne, hogy körülbelül mikorra várhatja a lakosság azt, hogy lesz eredmény ennek a munkának. Tudom, hogy nem jó sok és varázspárcájuk sincsen, de azt is tudom, hogy van azért előre tűzve egy időpont nagyjából, hogy mi az, amire várható. Egy pillanat, visszadugom a mikrofont. Most sokat elértünk puha eszközökkel, most jönnek a keményebb eszközök, amikor a vashoz hozzá kell nyúlni. A jövő év vége az, ameddig szeretnénk drasztikus változást elérni ebben az egészben. Úgy kell elképzelni, hogy egy ilyen beruházás az indul egy előregyártással, az egy fél év, tervezés, előregyártás, engedélyezés, utána 2 hónap durván a beépítés, effektíve a helyszíni szerelés. Most nekünk le kell vonni a következtetéseket, decemberben már az új átalakított kazánnal szeretnénk üzemelni, és akkor utána megint előregyártás. A tervezéssel már előrébb leszünk, meg egyszerűbb lesz, hiszen akkor már nem az első lesz, hanem a második, és a fűtési időszakot követően valamikor május környékén, jól mondom, kollégák, május környékén indul a második kazán. Én szeretném hamarabb, vagy szerettem volna hamarabb, erőmű vezetése nem akarja. Tehát ők azt mondják, hogy vigyük végig rendesen a fűtési időszakot, meg adjunk magunknak arra időt, hogy mindazt a tapasztalatot, ami szükséges, azt egyszer értsük meg, vonjuk le, és a második az már legyen egy jobb. Nincs előttünk ebben csak a saját pécsi tapasztalatunk, a saját szaktudásunk. Nagyon komoly, majdnem egy évig tartott a tervezési fázis. Tényleg pénzt, energiát nem kímélve beleszálltak az ország legjobb tervezőintézeteivel dolgoztunk. Elkészítették magának a tűztérnek egy ilyen háromdimenziós digitális modelljét, lemodellezték nagyon pontosan, hogy hol milyen hőmérsékletek alakulnak ki, hol milyen levegőt kell hozzávezetni. Pontosan azért, hogy egyre jobb tüzelés legyen, jobban égjen, ahogy az előbb mondtam, jobban égjen a tűzök hazába. És hát majd utána jön a harmadik, és reméljük a jövő év végére akkor már mind a 3 kazánunk jó körülmény. Ez a terv. De azért meg kell mondjam, hogy addig látunk előre, ameddig lehet. Most ezt megcsináljuk, utána megyünk. Én jobban szerettem volna, hogyha már azt mondjuk, hogy na, kész, de hát nem, ez így nem megy. De ahogy ön mondta, varázspálcák nincsen.